Sziasztok! Megnézzük újra, hogy mit hoz a következő 48 óra. Szokás szerint 2 csoport, 1-es csoport és 2-es csoport, és kezdjünk is neki. Lássuk, hogy az 1-es csoportot választók számára mit mutatnak a lapok, mi lesz a következő 48 órában. Lássuk azt, hogy történik-e valami olyan esemény, amire már nagyon régóta vártok. Bekövetkezik-e valami? Tehát az 1-es csoportot választók számára mit mondhatunk el, mi az, amit tudhatnak a következő 2 nappal kapcsolatosan? Nézzük, hogy a következő 2 nappal ők mire számíthatnak. Hát, van itt 3 nagy arkánum, úgyhogy ez számotokra lehetséges, hogy egy nagyon is sorszerű időszakot mutat, mert hogy kijött először is a császárnő, aztán kijött a kardok 4-ese, mint fegyverszünet, és aztán az egyensúlyozás lapja, mint a 8-as nagy arkánum, ami ugye más taróban az erőlapját jelenti, másikban pedig az igazságosság lapját. Aztán kijött a korongok 8-asával a megfontoltság, ami a másikaknál a munkalapja, és végül még egy nagy arkánum, a mágus lapja. Tehát ez egy nagyon is a teremtésről szóló időszak lesz, hiszen a császárnő is egy teremtő energia, aki képes a bőséget megteremteni, megtartani, a növekedést elérni, aki képes arra, hogy a semmiből is fejlődést generáljon, pusztán a létezésével, pusztán azzal az energiával, ami az ő különlegessége, az ő sajátossága. És ez az energiája neki abban áll, hogy attól különleges pontosabban, hogy nagyon magas szinten éli meg már az életet. Távol áll tőle a kicsinyesség, távol áll tőle a rossz indulat, távol áll tőle a visszavágás szándéka. A császárnő az maga a szelídség, a szeretet, a báj, hiszen magában ötvözi mind a 4 elemnek a királynőjét, a kelyhek királynőjét, a botok királynőjét, a kardok királynőjét, és az érmék királynőjét is. Hirtelen a korongok, érmék összekeveredtek így a fejembe. Szóval mind a 4 királynőt magában ötvözi, és mind a 4-nek a jó tulajdonságait. Mert ugye mind a 4-nek megvannak a negatív tulajdonságai is, de a császárnői minőségében ő már mivel emelkedettebb szinten van, sőt, valamilyen szinten ő rendelkezik a főpapnő bizonyos képességeivel is, mert ő már olyan magas szinten van, hogy azokkal is kapcsolatban áll, tehát a szellemi világgal is. Úgyhogy ez egy nagyon értékes teremtő energia, főleg úgy, hogy a végén meg a mágus van, aki valóban képes, de ő az anyagban úgy tud megteremteni, hogy rendelkezésére állnak a dolgok. A császárnő meg a lényével, az energiájával képes erre. A mágusnak az energián kívül mondjuk sok minden másra is szüksége lehet,
és körülbelül csak ennyi a különbség. Mind a ketten igazából nagyot tudnak alkotni. Azt tudnám mondani, hogy annyi a különbség köztük, mint hogy a húsleves és zöldségleves között. Tehát nagyjából ugyanazt az alapanyagot, ugyanaz az alapanyag kerül bele, csak egy leheletnyivel más. És az eredmény meg időnként egészen más tud lenni. Tehát ők ilyenre is képesek, és itt most a környező lapok alapján én azt gondolom, hogy egy ilyen nagy teremtési energiát mutatnak ezek jelenleg. Ráadásul középen az egyensúlyozás, vagy igazságszolgáltatás, vagy erő, teljesen mindegy, hogy minek nevezem, ez a nagy arkánumot, az azt mutatja, hogy nem csak itt van ez az energia, nem csak itt van ez a lehetőség, hanem ráadásul ez a lehetőség összhangban áll a mindenség által eltervezettekkel, hiszen ez a karmával való összefonódást is mutatja ez a lap. És ha én így ránézek, inkább a főpapot látom benne. Tehát azt az energiát, amit a másik kettő úgy nem tartalmaz, az égiekkel való közvetlen kapcsolatot, viszont ebben pedig ezt látom. És a kardok négyesével, a fegyverszünetnek elnevezett lappal itt az jön be energiaként, hogy azokat a külső-belső vívódásokat, küzdelmeket, amelyeket eddig megéltetek, vagy amelyik eddig része volt az életeteknek, azt most így félreteszitek. Helyette a megfontoltság kerül előtérbe, így a korongok 8-asával, aminek lehet esetleg köze ahhoz is, hogy advent második hete, illetve van, és a harmadik vasárnaphoz közeledünk, de mégis ez az energia van itt ebben a térben, és ez lehetőséget nyújt számotokra, hogy magatokhoz vonzátok ezt az energiát, mivel itt van a térbe, rendelkezésetekre áll, csak rajtatok múlik az, hogy megengeditek-e ennek az energiának a beáramlását magatokba. És én itt ezt érzem ebből a 48 órából, hogy erre kaptok lehetőséget, hogy most minden különösebb erőfeszítés nélkül csak annyi, idézőjelbe a csakot, csak annyi a dolgotok, hogy megengedjétek, hogy ez az energia a részletek legyen, hogy a hogy a lelketek részévé váljon, és mindarra képesek lehettek általa, amit itt az előbb elsoroltam. Én őszintén szólva nagyon felemelőnek érzem így, ahogy most engem átjárnak ezek az energiák, így ez így ilyen nagyon magasztosnak, nem is tudom másképp mondani, olyan megihlető energiának, és én azt kívánom, hogy sokutok megtapasztalja ezt, mert ez egy nagyon szép energia, és tényleg, hogyha ezt így képesek vagyunk magunkba beintegrálni, akkor nagyon szép dolgokat tudunk mágusként és császárnőként megvalósítani, olyanokat is, amit korábban lehetetlennek gondoltunk, mert itt van az egyensúlyozás lapjával az égi támogatás is. Úgyhogy mindenki döntse el, hogy az életének melyik területére kívánná ezt leginkább, hol lenne a legsürgősebb egy ilyen nagyon szép energiának az aktiválódása,
és remélem, hogy ezt minél hamarabb meg is élitek, és megtapasztaljátok. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, ha lájkoltok, ha feliratkoztok, ha megírjátok, hogy ez nálatok melyik életterületet jelenti, hogy mi a kívánságotok, tiszta szívből mit kívánnátok, hogyha ez az energiával ti így varázsolhatnátok, ahogy mutatják a lapot. Lehet, hogy ez most egy olyan kívánság, amit világgá lehet kürtölni. Legyen így. Köszönöm, sziasztok, mindenkinek jót kívánok, sziasztok. Megnézzük akkor a második csoportot, hogy számukra mit mutatnak az alapok, hogy mi az, amire ők várhatnak. Nagyon a hatása alatt vagyok még mindig ennek az energiának, olyan nagyon felemelő és boldogító érzés, mint hogyha valami ajándékot kaptam volna, de tényleg. Na, akkor lássuk, hogy a 2-es csoportot választók számára mit mutatnak a lapok. Sziasztok, akik ezt választottátok, és lássuk, hogy mi az, amit felétek közvetíteni szeretnének. Alá a lapok. Ugye kijött a kardok 8-as, az uralkodó, a botok 5-ös, a kardok 10-es és az érmék királynője. Van itt egy uralkodó, és van egy érmék királynője. Van egy pár, aki nem összetartozó, ahol a férfi energia, és ez most mindegy, hogy milyen testben van, férfiben vagy nőben, de ahol a férfi energia uralja a világát, a birodalmát, a női energia az még csak megteremti azokat a biztonsági alapokat, érzelmi alapokat, amire ennek az uralkodónak szüksége van, de még nincs a birtokában minden olyan képesség, ami méltóvá tenni őt a párja, az uralkodó párjának lenni. És hogy ezen melyikőjük vívódik többet, az uralkodó-e, vagy az érmék királynője, azt így nem lehet látni, de az biztos, hogy valamelyikőjük, vagy mindkettőjük meglehetősen nagy küzdelmet vívnak ez miatt, illetve amiatt is, hogy lehetséges, hogy köztük történt korábban egy nem túl szép, becsapásos, hátbaszúrásos dolog, amit viszont nem hajlandók belátni és felismerni, hogy ezt mondjuk ők voltak az okozója, vagy közreműködője, vagy bennük volt a keze mindegyiknek. És én most ezt érzem, hogy erre érkezik lehetőség, talán éppen ennek a videónak a közreműködésével, hogy feloldódjanak ezek a önszabotáló blokkok, amelyeknek a kiindulója az, hogy ez a két ember, az uralkodót és az érmék királynőjét megtestesítő ember nem mer valójában a szíve, a lelke mélyére nézni. És az önszabotálás tulajdonképpen ezt jelenti, hogy fogja magát is, amikor
elér egy határt a lélek, vagy az ember rielme a belső önvizsgálatnál, például, hogy most felteszi a kérdést magának, hogy nekem mennyi részem volt abban, hogy végül ez a kapcsolat így zátonyra futott, akkor nagyon sok esetben, amikor már jönnének azok a válaszok, hogy tényleg neki mi volt a része benne, akkor gyorsan előre tolakszik az a válasz, hogy mit csinált a másik. És akkor innentől kezdve jól esően tudomásul vesszük, hogy a másik volt a hibás. Na de ameddig így van, addig az önszabotálás funkcionál, és addig az dominálja az életünket, és ez lenne itt a feladat, hát vagy nem is a feladat, hanem erre most ezt tanácsolnák a lapok, hogy az önszabotást a kardok 8-asával érdemes lenne befejezni, érdemes lenne levenni a szemellenzőt, érdemes lenne azt a köteléket hogy lebontani, meglátni azt, hogy nem kiúttalan a pillanatnyi helyzet, hanem igenis van kiút, van más lehetőség, van megoldás. És a botok ötösével pedig ezek a viták, amiket nagyon gyakran a fejünkben lejátszunk, ezeket érdemes lenne megszüntetni. Mert minél többet foglalkoztatja ez az agyat, az elmét, hogy ezekkel a belső küzdelmekkel van elfoglalva, annál nagyobb az esélye, hogy ezt vonzzuk be az életünkbe, hogyha így működünk, és mert hogy ezzel találkozik valahányszor oda pillant az elme, hogy most mit csinál, ott az a másik része, akkor ott mindig vita van. Már megint vita van, hát akkor legyen vita. Hát ha ő ezt szereti, körülbelül így működik a világunk, vagy az elménk, vagy az élet dolgaink, hogy időről időre bekukkant egy szobába, mindegyik szobába mondjuk, az, akinek az a dolga, hogy meghozza, vagy irányítsa az életünket, és akkor azt látja, hogy jó, hát itt már megint veszekedés van, már megint veszekedés van. Hát akkor ő nagyon szereti a veszekedést, akkor legyen neki veszekedés, és akkor olyan helyzeteket generál, hogy legyen veszekedés. De hogyha azt látja, hogy ebben a szobában szép gondolatok vannak, vagy éppen most nem is gondol semmire, az teljesen jó, mert akkor ő úgy értelmezi ezt a nem gondol semmire állapotot, hogy akkor ő szabadon azt dönthet, amit akar, szabadon azt dönthet, ami mondjuk meg van írva a könyvben, és akkor nem kételkedik abban, hogy a megírt dolgok, vagy amik jönnek lehetőségek, akkor az megvalósuljon. Tehát, hogy ez az önszabotás, ez is. Ez is az önszabotálásnak a része. Amikor mi magunkat hozzuk, vagy sodorjuk olyan szituációba, hogy újra és újra ugyanolyanba, mert nem vagyunk hajlandók azt mondani, hogy jó, akkor ebből elég, és én ebből ki szeretnék menni. Mert kényelmes, mert akármiért, mindegy, hogy miért, nem is ez a lényeg, mert nem minősíteni kell. Szóval a 2. csoportot választóknak ez a következő 2 napra a tanács, és hogyha ti ilyen helyzetben vagytok, hogy van egy uralkodó és egy érmék királynője, az egy kapcsolat, amiben voltak sértések, bántások, akkor ideje megnézni, hogy mi volt a részönd neked, és mi volt, és mi az, amit tehetnél másképp, és tedd azt a másképpet. Vagy ne tegyél semmit, csak tudd, hogy legközelebb ebben nem megyek be ebbe az utcába. És elfelejtem azt, hogy én ezen agyalok, hogy mert miért csináltak ezt, meg miért így történt, meg elhagyott, meg becsapott, meg
Szóval ezen túl kell lépni. Ha nem tudsz túllépni, akkor az az önszabotálás, hogy nem tudsz túllépni. Mert magadat tartod ebben a negatív, földön fekvő állapotban. És most ünnepre való tekintettel is ilyen szeretetteljes energiák vannak, úgyhogy amik segítenek ebből az állapotból kijönni. Úgyhogy én így látom, hogy ezek a lapok most erről beszélnek, hogy használd ki, és lépj túl életed korlátain. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és megnéztétek. Köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok, és kívánom, hogy mindannyiótoknak biztos, hogy aki itt van, nagy hasznára lenne az, hogyha a szeretet energiájával ezeket a súrlódásokat meg tudnátok szüntetni. Úgyhogy legyen így. Minden jót nektek, sziasztok!